Miért maradtunk gyermekek? Mindazok vagyunk, bár rég nincs kinek. Rég nem földi a szeretet. Mi kell nagyon, mert minden más, amit elhiszünk, nem több, mint ámítás. Miért maradtunk gyermekek? Miért találunk mindig új helyeket? Otthon játszolunk lehet, bár van sok ilyen hely, de kit érdekel, ha nincs ki őrző szemével ránk figyel. Az, aki büszke volt rám, az, aki védett. Álmomban, ha menekülök, az ő karjába érek. Nézd le rám, úgy, ahogy szoktál. Fiad felnéz az égre, s megpihenhet végre. Nézd le rám, úgy, ahogy szoktál. Altasd el, mint sokszor már. Miért maradtunk gyermekek? Mert az időből nem oszt eleget. Aki úr időnk felett, ki sem nyílt szemet, csak képzeletet keres választ rá, mi a függönyön túl lehet. Az, aki büszke volt rám, az, aki védett. Álmomban, ha menekülök, az ő karjába érek. Nézd le rám, úgy, ahogy szoktál. Fiad felnéz az égre, s megpihenhet végre. Nézd le rám, úgy, ahogy szoktál.